Tiszteletek, mi a vágyra is vágyra. Szerelmetekben a vágyheli korán átja és elátszál. Hogy gyümölcsöket helyre lehetett fel, még végig a glóbusz. Párálazatos szél legyen, minden szélnek glóbusz. Köszöneti a láznak, köszönet meg respekt. Néha napjártán még veled is megesen. Itt tiszteljük a rendőrét, meg a nőrét, az örvét, az örvét, ami húsz magában, de mindjárt nem letemben. Köszönet a barátoknak, akik felneveltek a hangoknak, a ríveknek, az ütenek. Az első kérdés az lenne, hogy voltatok-e már a Helikonon? Valaki volt? Igen. Én voltam gimis koromban kétszer is. Kétszer is, és milyen kategóriában indultál? Magyar népzene, és másodszorra már csak közreműködőként jöttünk versenytáncosokat, néptáncosokat kísértünk, szintén magyar népzenekarral. Azt a pálinkát? De én egyszer voltam, az már nem is érdekelt. Én egyszer voltam a Helikonon, a gimnázium idején után, egy évben, amikor nem vettek most jó, és elmentem 5. évre, és akkor a Lövei Klára gimnázium színjátszó körébe jöttem a Helikonon. Nagyon jó élmény. Hát de akkor még teljesen más világ voltam, mondjuk én majd elég öreg vagyok. Egy éve? Egy éve? Nem. Ez mikor volt? 2001-ben. 68 előtt még. És hogyha most visszamehetnétek a középiskolás évétekben, melyik kategóriában próbálnátok ki magatokat? Bárhova visszamehetünk, biztos, hogy nem az én saját éveimben mennék vissza. Milyen kategóriában? Komoly zene. Én akkor is szerettem volna zenélni már. Színjátszásra gerjednek esetleg. Én komoly zenélők, hogy ilyen zeneművészeti suliba jártam, konkrétan a Bécsi Művészeti Szakközépiskolában, és akkor adódik a válasz, klasszik. És ugye tegnap érkeztetek már Keszterre, hogy telt a mai nap. Voltatok valamilyen helyszínen, néztetek valamit? Ott volt, most nem látod, de ott voltunk a pavilonok mögött, hogy focsiztattunk majd. De előtte még annyi minden esemény. Balaton nézegettük, elég jó volt közben, azt kell mondjam, hogy édes víz. voltak nagyon érdekes sirályok is fölött, amik így rendkedtek őszintén, szóval nem annyira folytunk bele a kulturális versenybe és benne. Azért volt egy kis kulturális jelenet, amikor eljöttünk a szállónkból, ahol 11 órakor rúgtak ki, de valójában mi úgy feküdtünk le, hogy délbe. És egy ilyen kis fiatal hölgy, ilyen teljesen bátran belépett a szobánkba, a alsógatjában talált engem, és így azt mondta, hogy na tűnés innen. De mi azt mondtuk, hogy dél, ő meg azt mondta, hogy van egy kávéautomata, úgyhogy ennyivel maradtunk. És utána elmentünk a Sétál utcába sétálni, ahol 2 zenekar is fellépett ilyen fiatalok, és ez tök jó volt. Utána meg elmentünk Szoláriumba, és utána ide. A következő kérdés az olyan lenne, hogy fejeznétek be a következő mondatot? A legcikisebb középiskolás élményem az volt, hogy... Nekem az egyik legcikisebb élményem pont ma jutott eszembe, mert itt történt Helikonon. Megtanított az egyik szülinapos srác pálinkát inni, ami nagyjából abból áll, hogy beveszed a szádba a folyadékot, és addig lögyből, amíg le nem sípod az egész arcod, és utána nyeled csak le. Azt mondta, hogy így lehet igazából feltárni a pálinkának az ízvilágát. De most az utána következő 3-4 óra volt eléggé cikkis, de ezt annyira nem akarom részletezni, de tényleg pont ma A következő ilyen befejezendő mondat az lenne, hogyha eltöltenék itt Keszterre egy hetet, akkor ezt csinálnám. Megnéztem a kastélyt. pornó. Az volt a panoptikum. Ja, pornó. Erotikus. Ja, hát oda elmennénk, és lenne, hogy 7. napon szerintem. és a 7. napon meg megpihennénk. De hogy minden van, én például még soha nem voltam ezen a partszakaszon, de ahogy így elnézem, mostanában kezdünk kiépíteni, de szerintem valami jól néz ki, főleg az a homokos rész, ahol be lehet slattolni, mint hogy a tengerparton lenni. Szóval itt el lehet tölteni az időt, a kastély is jó, annak, akik még nem láttam, hogy vannak kajáták, hogyha nem rágát, akkor a főutcán, akkor vannak ilyen kis féles, szóval jó helyzet. Nagyon sok ilyen múzeumot, táblát láttunk a főutcán, Séta utcán is. Nem vették. Nem tudtam megszámolni a 20 millió, hogy mennyi, de körülbelül az összeset végignéztem. Valószínűleg egy hétként.